Feszítsd meg! Feszítsd meg! Másokat megmentett, mentse meg magát, ha ő az Isten választott Krisztusa. Atyám, bocsáss meg nekik, mert nem tudják, mit cselekszenek. Bűnös asszony. Nem értem, miért feszítették meg. Hiszen még Pilátus is látta, hogy semmi bűn nincs benne. Pedig egyből meglátta az én bűnömet, ő, aki bűntelen, mégsem bűntelen. Ahogy odarállottak az ítélethez, féltem, rettegtem, hogy mindjárt vége az életemnek. De ahogy megláttam őt, elkezdtem reménykedni. Már az is szokatlan volt, hogy nem ragadott követ, hanem csendben a porba írt. Mindenki csak ítélkezett, kiabált, halálomat akart a bűnöm miatt, és a törvény szerint meg akartak kérdezni. Tőle is azt várták, hogy ítéletet mondjon. De ő csak csendben annyit mondott, hogy az vesse rám először követ, aki bűntelen. Vártam, hogy repül a kő. De semmi. Ő megbocsátott. Most is, értem is, értük is közben. Mert találkoztam vele, és ő megbocsátott. Miért ölitek meg őt? Hát nem értitek? Ő nem bűnös. Még az én bűnös életemet is megváltoztatta. Ő nem bűnös. Ez a zsidók királya! Én Istenem, miért hagytál el engemet? Ha te vagy a zsidók királya, mentsd meg magadat! Kapernaumi százados. Hatalom alá dönt ember vagyok. Nem királyom, de császárom uralkodik fölöttem. De az életem egy pontján találkoztam vele. Hatalmasabb a császárnál, hát nem értitek? Ő az igazi uralkodó. Melyik király ügyít beteg? Ő megtette. Csak egy szót szólt, és meggyőzült a szolgát. Miért feszítitek meg őt? Miért gúnyoljátok? Hiszen király nem csak a zsidóké, hanem a miénk, a rómaiak is, a császári is, a világ is.
Felkem, messiás. Én, mint írástudó, jól tudom, mit írtak róla a próféták. Annyi mindent mondott azon az éjszakán. Értenem kellett volna már akkor, hiszen ismerem az írásokat. De csak most látom, hogy vétkeim miatt kapott sebeket, bűneink miatt törték össze. Ő bűnhődött, hogy nekünk békességünk legyen, az ő sebei árán gyógyultunk meg. Fel kell emeltetni az emberfiának, hogy aki hisz, annak örök élete legyen ő benne. Ez az újjászületés. Nem féled az Isten, hiszen te is ugyanazon az ítélet alatt vagy, mint ugyan jogosan, mert tetteink méltó büntetését kapjuk, de ő semmi rosszat sem követett el. Bizony, mondom néked, ma velem leszel a paradicsomban. Paradicsomban, a te országodban. Igen, ma most veled, Uram. Szeretném most elkezdeni az új életemet. Többé már nem éjszaka a sötétben járni, hanem mindig várnál nálad. Csak te légy a Krisztus, te légy a messiás. Csak jöjjön el a te országod, és én már ott akarok folytatni az életemet. aki leromboltad a templomot és 3 nap alatt felépíted, menj meg magadnak! Ha Isten fia vagy, szállj le a keresztről! Igen, fiam, szállj le a keresztről. Meg tudod tenni. Tudom, hiszen én tudom a legjobban, hogy Isten fia vagy.
Bár néha nem hittem magam sem, hiszen te az én fiam is vagy. De most lépj, mutasd meg nekik, hogy higgyenek neked. Isten fia vagy, és az én fiam. Ki lesz most már az én fiam, ha te nem szállsz le a keresztről? Asszony, íme a te fiad, íme a te anyád. Te tényleg gondoskodsz rólam. Rábíztál kedves tanítványodra, aki fiam helyett fiam lehet, bár téged soha nem pótolhat. De nem kell most már aggódnom, hogy ki lesz az én támaszom, illetve ki fog gondoskodni rólam. Köszönöm, fiam. Szomjazom. Márta. Uram, szomjas vagy. Rohannék, hoznék én neked, szolgálnálak segíteni. De tehetetlen vagyok. A katonák nem engednek oda hozzám, pedig szaladnék, intézkednék, vizet hoznék, oltanám szomjadat, csak hogy neked könnyebb legyen. Hányszor szolgáltam neked, Uram? Ezt töltötte ki a gondolataimat, hogy neked minél jobban szolgáljak. Tudom, néha túlzásba vigyem, de te mindig tudtad, hogy nekem mire van szükségem. Most én szeretnék a te szükségeden segíteni, de nem tudok. Elvégeztetett. Vége. Nem tudok más tenni, csak ide roskadni kereszted alá, és csendben melletted lenni, hallgatni téged, szabadítsa meg most, ha akarja. Ha akarnád, Uram, tudnád. Akartad, és engem megszabadítottál a halál köteleiből. Te legyőzted a halált. Most miért nem? Atyám, te kezedbe teszem le az én lelkemet. Most már értem. Te az atyánál, én a te kezedben. Mert te vagy a feltámadás és az élet.
Te leteszed az életed, hogy nekem ne kelljen elszenvednem a halált. Valóban Isten a fia vagy. Oh
Kegyelem nékünk és békesség Istentől, ami atyánktól, és az ő egyszülött fiától, ami Urunktól, az Úr Jézus Krisztustól. Ámen. Imádkozzunk, testvérek! Drága mennyi édesatyánk, nagy csoda az, ha a szívünkben felfakad az Isten dicséret. Igazán, betöltve mindent, áthatolva minden érzésen, mindazon, amin tudunk, amit nem tudunk, áthatolva a kétségeinken, az aggodalmainkon, csak téged dicsérni, neked énekelni, hozzád kiáltani, hogy hozsánna, ments meg végre. Hát engedd, Urunk, hogy ez megadassék nekünk, hogy felismerjük, észrevegyük azt a helyzetet, amikor te szólsz, és mi hozzád kiálthatunk. Téged kereshetünk. Hadd legyen ez most, ma, de ha nem ma, akkor holnap. Mutasd meg magad mindnyájunknak, a családjainknak. Szólíts meg, Jézus Krisztus. Ámen. Virágvasárnap történetét olvasom, testvérek, amit írva találjuk Lukács evangéliumának 19. részében, a 28. verstől. Miután ezeket elmondta, tovább haladt Jézus Jeruzsálem felé. Amikor közelebb ért Betfagéhoz és Betániához, az olajfák hegyénél, elküldött tanítványai közül 2, és ezt mondta nekik: menjetek a szembefekvő faluba, és amikor beértek, találtok egy megkötött szamárcsikót, amelyen még nem ült ember. Oldjátok el, és vezessétek ide. Ha pedig valaki megkérdezi tőletek, miért oldjátok el, mondjátok ezt: az Úrnak van szüksége rá. Ekkor a küldöttek elmentek, és mindent úgy találtak, ahogyan megmondta nekik. Miközben eloldották a szamárcsikót, gazdái ezt kérdezték tőlük: miért oldjátok el a szamárcsikót? Ők így feleltek: mert az Úrnak van szüksége rá. Azután elvezették azt Jézushoz, felső ruhájukat ráterítették a szamárcsikóra, és felültették rá Jézust. Amint tovább ment, az emberek az útra terítették felső ruhájukat, mikor pedig már közeledett az olajfák hegyének lejtőjéhez, a tanítványok egész sokasága örvendezve fennhangon dicsérni kezdte Isten mindazokért a csodákért, amelyeket láttak, és ezt kiáltották: áldott a király, aki az Úr nevében jön, a mennyben békesség és dicsőség a magasságban. A sokaságból néhány farizeus ezt mondta neki: Mester, utasíts rendre tanítványaidat. De ő így válaszolt: mondom nektek, ha ezek elhallgatnak, a kövek fognak kiáltani. Miután Jézus elmondta ezeket a beszédeket, tovább halad, megy tovább az élet Jeruzsálem felé. Milyen nagy dolog az, testvérek, hogy Jézus beszél. Hogy Isten úgy gondolkodik rólunk, hogy érdemes veletek szóba állni. Érdemes titeket megszólítani az Éden kertjétől. Ádám, hol vagy? Isten nem csak egyszerűen fontosnak tartja, hogy elmondja a magáét, aztán kezdünk vele, amit kezdünk, hanem érdemesnek tart. Fontos veled beszélnem. Fontos neked üzennem. Fontos, hogy téged megszólítsalak. Jézus elmondja a beszédeit. Nem az a kérdés, mert sokszor így tesszük fel, hogy mit kezdek én az Isten szavával. Sőt, én olvastam most egy cikket erről, hogy mire lehet menni a Bibliával. Mire lehet menni az Isten szavával. De nem ez a kérdés. Virágvasárnap azt tanítja nekünk, hogy az igazi kérdés az, hogy Isten szava mire megy velem. Mire megy velem az Isten szava? Ez a nagy kérdés. És akiket itt hallottunk, mindenféle szereplő, és aki majd még jön nagy héten, nagyon sok okos ember, nagyon sok bölcs ember, farizeus, aki olvasgatja az írásokat, belemélyed a legmélyéig, mindent tud, úgy gondolja.
írástudó, aki formába önti, csak így lehet, csak így szabad, és csak az üdvözül. Pilátus. És hadd ne soroljam tovább. Mire megy velem az Isten szava? Mit tud bennem elvégezni? Mert nem rajta múlik. Jézus elmondja ezeket a beszédeket. Nem Istenem múlik, testvérek. Mit engedek én meg Istennek? És Jézus nem csak beszél, hanem azt mondja az ige, elmondta, és tovább halad. A maga útján. Az élet megy tovább előre. Így szoktuk ezt mondani. És lehetne így érteni Jézusnak is ezt az útját. Jézus élete megy tovább előre egészen a halálig. Mert a mi életünk valahogy így megy előre. Minél előrébb jutunk az életben, korban, időben, annál közelebb jutunk ahhoz, hogy vége van. Ez a virágvasárnap valami nagyon különlegeset akar megtanítani. És amikor én kimondom, hogy virágvasárnap, akkor óhatatlanul eszembe jut ez egyik testvérünk, egy hölgy, aki olyan virágos ruhát viselt néhány hónappal ezelőtt, hogy ragyogott rajta az élet. És nem csak az élet ragyogott, hanem az ő életén keresztül értette meg ezt az igét, hogy mit jelent az, hogy Jézus tovább megy, de nem csak az élet megy előre, hanem az élet megy fölfelé. Az élet megy fölfelé. Ha csak előre megy az élet, akkor lesz házunk, lesz autónk, jó eséllyel egy kicsit jobban megy, vagy éppen rosszabbul, megy előre az élet, közeledünk a végéhez. De mi van akkor, testvérek, ha mi elhisszük azt, hogy Jézusnak az élete nem a halál felé tartott, hanem fölfelé. Fölfelé megy. És ez ragyogott át mindenén. Egy másik testvérünkre is emlékezünk a mai napon, aki nekem nagyon sokat tanított arról, hogy mit jelent hinni igazán. És mit jelent az, hogy fölfelé. Hogy egy kicsit meg tudom emelni a lábam 1 centivel jobban. És az nagyon nagy dolog. Észre se veszed. Mit jelent az, hogy fölfelé? Isten a Szentírásban számtalan történetet ad nekünk arra, amikor elérte valakiben azt, hogy megértse, hogy az élet nem egyszerűen előre megy velem, hanem lehet az Úrral fölfelé menni. Fölfelé emelkedni. És az valami teljesen más, mert az nem ér véget a halálnál. Az nem lesz oda, tűnik el, semmisül meg, hanem valami egészen más adatik. Jézus tovább halad, fölfelé. Felül múlja. Felül emelkedik. Az, amikor mi előre jutunk, az nem jelenti azt, hogy meg tudjuk oldani a gondjainkat. Maximum magunk mögé csapjuk. Itt a Szentírás azt mondja, hogy Jézus úgy ment előre, hogy benne az élet gyógyulni tudott. Mi tele vagyunk olyan drámákkal, olyan tragédiákkal, amik mintha nem gyógyulnának, mintha mindig ugyanolyan elevensebb maradna bennünk, és egy kicsit hozzáér valami, rögtön felfakad. És van ebben az életben olyan, amit nem tudunk megmagyarázni. Hogy miért történik ez velem, miért én kapom ezt a betegséget, miért szenved ebben a családom. Csak az gyógyul, testvérek, aki nem előre menekül, hanem fölfelé. Azt, amit itt kiáltanak az emberek Jézus körül, hogy hozsánna, azt jelenti, hogy ments meg végre, ments már meg engem, vonj már magadhoz. Egy olyan hét jön, amit mi nagy hétnek szoktunk nevezni, amiben lehet ezt mondani, hogy emelj magadhoz, emelj fölfelé. Egy Nobel-díjas író, Gabriel García Márquez, én nagyon szeretem a legényeit, mikor már idős volt, megkérdezték, hogy ha újra kezdhetné, művész úr, akkor mit csinálna másként? És akkor azt mondta, hogy én kevesebbet aludnék, sokkal kevesebbet aludnék, többet élnék.
És ezzel lehet ezen a bölcsességen gondolkodni. Nekem múlt héten testvérek ez megadatott. Reggel 4 órakor, még fel se kelt a nap, már ott voltam a Balaton partján, sétáltam, imádkoztam, elolvastam az igét a telefonomról. Csodálatos élmény. Azzal együtt, hogy azért volt ez, mert egy olyan szobatársat kaptam, aki mint egy vaddisznó horkolt egész éjszaka, és már úgy éreztem, hogy inkább felkelek. De tudjátok, mi a következménye, hogyha korán kelsz, keveset alszol? Az a következménye, hogy napközben egyszer csak azt érzed, hogy elfogytál. Azt érzed, hogy nem tudsz odafigyelni, hogy hiába van egy szuper előadó, szuper előadás, de már nem tudsz figyelni. Hogy nem úgy van ez, testvérek, hogy nem aludnunk kell kevesebbet, hanem amikor élünk, amikor fenn vagyunk, akkor figyelnünk kellene. Hogy mikor szól hozzánk Isten, hogyan hív meg bennünket az Úr, hogy legyünk itt vele, hogy emeljen bennünket. Mert a Szentírás az Isten tiszteletről mindig úgy beszél valamiért, hogy az egy emelkedés. Hogy nem a földivel van csak dolgunk. Az életünk nagy része azzal megy el, hogy ez legyen, az legyen megoldva, a földivel van dolgunk. Itt meg azt mondja Isten, hogy gyere, emelkedj meg, mert neked a mennyeivel is dolgod van. És tovább megy ez a történet, csak 2 dolgot emelik még ki. Az egyik az, hogy elküldi a tanítványait ilyen megszégyenítő módon: Jézus, menjetek, ott lesz egy szamárcsikó, ha megkérdezik tőletek, hogy miért kötitek el, mondjátok, az Úrnak van szüksége rá, és oda fogják adni. És a tanítványok megszégyenülnek. Mennek, tényleg ott a szamárcsikó, ott van a gazdája, de odaadja nekik, mert az Úrnak van szüksége rá. Pedig az ember nem találkozott Jézussal. Nem tud róla semmit. De az Úrnak van szüksége rá. Mert az ő szívében elvégezte. És a tanítványok talán csak akkor szégyenkeztek jobban, amikor majd visszagondolnak, hogy mit csináltak ők nagypénteken. Nem, hogy egy csikót nem adtak oda, mert az Úrnak szüksége van rá, hanem ők is eltűntek, akik annyira fogadkoztak, annyira követték, annyira imádkoztak Jézussal, és eltűnnek. Ez megodatta. Pedig a neve sincs megemlítve a Bibliában, hogy ki volt ez az ember. Pedig nem találkozott Jézussal. De odaadta, mert az Úrnak szüksége volt rá, és mert a szíve emelkedett. Hát virágvasárnap, testvérek, Isten azt üzeni nekünk, hogy ő bennünk, a szívünket nem azért szólítja meg, nem azért gyűjt ide bennünket, hogy jó legyen egyszerűen, hanem megemel, és ott valamit elvégez. Valamire bennünket felszabadít. Hogy meglátogassuk azt, akit kell. Éppen nekünk. Hogy inni adjunk, hogy enni adjunk, hogy egy jó szót mondjunk. Hogy akkor, amikor ott állnak, és Jézus mondja, hogy ti hiába mondjátok, hogy Uram, Uram, én nem ismerlek titeket. Aki meg megkérdezi, Uram, én mikor tettem meg veled azt, hogy meglátogattalak, innom adtam, meg enni adtam neked? Hát amikor a legkisebben megtetted. Amikor észrevetted. Egy nagyon drága barátom 80 év felé közelít. És elment az ő orvosbarátjához. Hát így készüljünk azért, hogy mondd már meg nekem, hogy miből fogom én észrevenni, ha a demencia az úgy felüti a fejét nálam is. És erre azt mondta, hogy ne aggódj, nem fogod észrevenni. A többiek, majd ők észreveszik. Nagyon sokszor, testvérek, ha mi engedjük, hogy Isten ne csak előre vigye az életünket, hanem fölfelé emelje, észre sem veszed, hogy mennyire használ téged. A másik vesz észre. Akinek rajtad keresztül üzenni szeretne az Isten. Mert ez a Jézus Krisztus ma is beszél, ma is szól, ma is útra hív. Gyere, emelkedj velem. Ámen. Imádkozzunk, testvérek. Urunk, áldunk téged azért, mert megszólító Isten vagy.
És csak az a kérdés, hogy mit tudsz kezdeni velünk? Mit kezd velem a te nagy szavad, a te teremtő igét? Áldunk téged azért, mert mindnyájunk szívébe el akarod rejteni ezt az örök élet beszédét, hogy ott növekedjen, kiteljesedjen, hogy felnőjön a családjainkban, növekedjen a gyülekezetünkben, hogy útra hívjon, méghozzá pont a te utadra, Jézus Krisztusnak az útjára. És olyan nagy dolog, hogy te emelni akarsz bennünket. Nem egyszerűen előre hajtani, vinni az életünket a halál felé, hanem megemelni. Hát így köszönjük meg neked azokat, akiknek az életén ez a megemeltetés közöttünk annyira egyértelmű volt, annyira felragyogott, és annyira megerősített bennünket. Így adunk hálát Ruszkai Gábor testvérünknek az életéért, minden szaváért, minden érintéséért, és mindazért a csodáért, amit ő benne nekünk adtál. És így köszönjük meg neked Nagy Boglárkának az életét is. A virágos kertet, a ragyogást, a fölfelé hívást. Sokféle drámánk van nekünk, Urunk, sok tragédiánk, ami nem oldódik meg, amire nincsen gyógymód, amelyet egyedül te tudsz fölülmúlni. Benned fölülmúlik. Hát hadd kérjük ezt gyászoló testvéreinknek, családoknak, szeretteknek. Hadd kérjük ezt a fölülmúlást kemoterápiára járó testvérünknek. Hadd kérjük mindazoknak, akiket a lélek terhe kötöz, bármilyen értelemben. Múlt felül bennünk a földit, a te mennyei szeretetteddel. Így kérünk, őrizz és áldj meg bennünket. Szent Fiadért, Jézus Krisztusért. Ámen. Ti azért így imádkozzatok. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, és a hatalom, és a dicsőség, mind örökké. Ámen. Istennek békessége, amely minden emberi értelmet felülhalad, őrizze meg a mi szíveinket és gondolatainkat az Úr Jézus Krisztusban. Ámen. Nagy szeretettel hirdetem, testvérek, az elkövetkezendő hetünknek, a nagy hétnek az alkalmait. Az idén először kerül sor, hogy nagy csütörtök este szeretnénk egy széderestét tartani a gyülekezetben, nem a bűnbánat istentisztelet helyett, hanem azt kiegészítve. Ez egy olyan este, ami a zsidó liturgia szerint, ugye Jézus és a tanítványai is így találkoztak, nagy csütörtökön este jöttek egy asztal körül letelepedve össze, és szeretnénk ezt az estét megélni, az akkori liturgia szabályai szerint azt követni, együtt imádkozni, együtt dicsérni az Urat, és együtt megosztani velünk néhány falatot, egymással néhány falatot, úgy, hogy minden egyes ételnek lesz egy üzenete. Nem tudom úgy elmondani, mint amilyen jó lesz ez az alkalom, úgyhogy mindenkit arra biztatok, hogy jöjjünk össze és legyünk együtt. Csütörtökön 6 órakor a Tejjel Mézzelben lesz az első szédereste, mindenkit nagy szeretettel hívunk. Pénteken, nagypénteken ugyancsak este 6 órakor istentisztelet itt a templomban, nagyszombaton
bűnbánati istentisztelet ugyancsak itt a templomban, 6 órakor, vasárnap, húsvét vasárnap úrvacsorai istentisztelet 11 órakor a templomban, húsvét hétfőn pedig ugyancsak 11 órakor ünnepzáró istentisztelet itt a templomban. Az Úr legyen valamennyiünk őriző és megtartó pásztora a következő héten. Szeretettel hirdetem, hogy a 6. osztályosok süteményekkel is készültek, legalábbis igen, és azt is fogom hirdetni, úgyhogy mindenkit biztatok, hogy ne szaladjunk el, emelkedjünk feljebb a süteményeken keresztül is mennyei ízekkel, és hirdettem, hogy a mai istentiszteletünknek a perselypénzét Sándor Bíborka testvérünknek a támogatására fogjuk fordítani, aki 2 héttel ezelőtt veszítette el édesanyját. Záró éneket énekeljünk. Ne félj, mert megváltottalak kezdetű éneket.